Na sziasztok, srácok! Sziasztok! Itt is jönk egy új videóval, és egy eléggé érdekes chipset fogunk megkóstolni, szalvas gombásat. Chips. Eléggé Ahogy nagy sziasztok. fenntartásaink vannak, mert azért félünk tőle, mert azért szalvas gombát még nem ettünk, de azért eléggé drága dolog, úgyhogy reméljük, És hogy elméletileg lesz. jó cucc, szó szerint úgyhogy oda van igen, írva. Erdély íze, És új. igen, úgyhogy most ezt meg is Kibontjuk. fogjuk kóstolni, Igen. és most ki is fogjuk bontani. Na ki is bontottuk. Itt van. Az illata nagyon markáns, erősnek mondanám. Hát igen. Igazából semmi különös, tehát nem piros, mint egy ilyen flaming hot, de azért az illata az van. Én mint a Úgyhogy sima most- sós chips. Igen, úgyhogy most Original. meg is kóstolja a barátom. Én is viszek egyet. Igen. Szép. Hú. Én is megkóstolom. Hát, ha finom. Hűha. Hát figyelj! Engem a hagymás chipsre emlékeztet. Nekem van egy erős íze, amikor bekapod. Igen, igen. Már minden, igen. Úgyhogy Ez nem kell félreérteni. Igen. Kicsit rossz. nem rossz egyébként, nem annyira rossz. Nem de- annyira, de az első íz az jár. Igen. Ajánlani inkább, hogyha szeretnéd kipróbálni, akkor inkább vegyél egy hagymás chipszel, mert ez inkább ahhoz hasonlítható. Meg drágább is. Igen. Itt is van. Úgyhogy szerintem annyira nem éri meg, De nem rossz. nem rossz. Úgyhogy mi ezt meg fogjuk enni, amit ti már nem fogtok látni. Úgyhogy Sziasztok. sziasztok!